Hitelcsapdából az álomházadba. Ezzel a szlogennel hirdette meg a Future Real Estate Network vállalat, röviden FREN, Magyarországon egyedülálló ingatlan finanszírozási rendszerét. Ennek segítségével több tízezer emberen és hitelcsapdába jutott családon tud segíteni, azért, hogy ők is megteremthessék saját tulajdonú otthonukat. Az utóbbi években nem mehettünk el észrevétlenül amellett, ahogyan a gazdasági kockázatok az egekig szálltak. Azáltal, hogy a gazdaság alappilléreit jelentő ágazatokban lecsökkent az ügyfelek fizetőképessége, a cégek nemhogy jól megélni nem tudnak, de a létfenntartásukért kell nap mint nap harcolniuk. Az így kialakult helyzet sajnos nem kecsegtett derűlátással, és nem csodálkozhatunk azon sem, mennyire el tudott mélyülni a gazdasági világválság. Gondoljunk csak arra, ahogyan például az autóipar, a sok évtizedes múlttal rendelkező gyártók és forgalmazók szinte egyik napról a másikra mentek tönkre amiatt, hogy a fizetőképes ügyfelek egyszerűen eltűntek a piaci szereplők közül. A fizetőképesség és a hosszú távú tervezhetőség jelenti a stabilitást eladónak, vevőnek, befektetőnek, azaz az összes piaci szereplőnek egyaránt. De nézzük, mi a mai magyar valóság az ingatlanok esetében. A gazdasági világválság óta mindennapossá váló hír, hogy családok százai mennek tönkre és rokkannak bele felvett lakáshiteleikbe. Magyarországon hagyományosan a tulajdont a lakás, a családi ház jelenti. A hírekben szereplő emberek sem vágytak többre. Stopp! Álljunk meg, mert van megoldás. A megoldás neve FREN ingatlan finanszírozási rendszer. Ez a rendszer azért jött létre, hogy bárki számára megnyíljon a lehetőség arra, hogy megszabadulhasson a költséges hitelektől, és segít abban is, hogy hosszú távra épüljön fel a biztonságot garantáló fizetőképessége. Most nézzük, hogyan működik. A FREN rendszer végleges, kiszámítható megoldást biztosít szinte minden ingatlan problémára, ingatlan terhelő jelzálog hitel kiváltására, vásárlásra, felújításra. Mindezt ráadásul úgy teszi lehetővé, hogy újabb hitelt nem kell felvenni. Segít tagjainak saját ingatlanhoz jutni, vagy az ingatlanon bejegyzett hitelt kiváltani, és úgy ad megoldást az ingatlan problémákra, hogy közben biztosítja a tagok fizetőképességének kialakítását, illetve lehetőséget ad további jövedelemszerzésre. Az embereknek persze eddig is volt lehetőségük arra, hogy ingatlant vásároljanak. De nézzük, hogyan juthattunk eddig ingatlanhoz. Önerőből építhettünk vagy vehettünk házat, vagy igényelhettünk banki hitelt, illetve bérelhettünk lakást, és szorgosan fizethettük a lakbért úgy, hogy az soha nem lehet a miénk. Az előbb elmondottak közül Magyarországon az egyik leggyakoribb út eddig a banki hitelezés volt. Most vegyük sorba, hogy hitelt milyen feltételekkel vehetünk fel. Először is több feltételnek kell teljesülnie ahhoz, hogy a bank hitelt nyújtson. Kell hozzá legalább 20-50% önerő, munkáltatói igazolás, sok esetben adóstársat vagy kezest is be kell vonni a hitelügyletbe, és gyakran előfordul, hogy plusz ingatlan fedezet is szükséges. Nem beszélve arról, hogy további költségek merülnek fel, mint például a kamat, kezelési költség, egyéb biztosítási díj, hitelbeállítási vagy hitelbírálati díj, értékbecslés, ügyvédi és közjegyzői díjak, és még sorolhatnánk. Az ügyfelet terhelő költségek sok esetben változóak, ezért a havi törlesztő részletek is inkább emelkednek, mint csökkennek. Egy banki hitelezés során jelzálogjog kerül bejegyzésre az ingatlanra. Amennyiben az ügyfélnek tartósan fizetési nehézségei vannak, akkor a bank ezt érvényesíti, és akár el is árvereztetheti az ingatlanunkat. Sok ilyet láthattunk a híradókban. A gazdasági válság hatására létrejöttek ugyan kezdeményezések a nehézségek kiküszöbölésére, mint például az árfolyamgát vagy az előtörlesztés. Ezekkel azonban csak kevesen tudnak élni. Ugyanúgy, mint ahogy az sem jelent megoldást, hogy egy újabb banki hitellel váltsuk ki a régit. Ez csak a probléma meghosszabbítására szolgál, amely egyenes út a hitelcsapdába. Természetesen 100%-os önerővel is lehet ingatlant vásárolni vagy építeni, de sajnos ez csak nagyon kevesek számára elérhető. A világ ugyanakkor változik, és így a lehetőségeink is bővülnek. A FREN rendszer arra jött létre, hogy valódi lehetőséget adjon az ingatlan problémák végleges megoldásához.
Ez kivételes lehetőségnek hangzik, és joggal merülhet fel bennünk a kérdés, hogyan lehetséges mindez? A megoldás az a folyamat, melyen minden tagnak végig kell mennie. Először az ingyenes regisztráció után a tag elindítja fizetőképességének felépítését. Ekkor lehetősége van választani, hogyan szeretné ezt megtenni. Az utalványvásárláson keresztül 10% önerővel, fél százalék önerővel vagy önerő nélkül. A rendszerben lehetősége van mindenkinek arra, hogy a FREN a tag fizetőképességének felépítését felgyorsítsa úgy, hogy az általa meghatározott célösszeg fél vagy 10%-ának értékében ingatlan utalványt vásárol a FREN ingatlan finanszírozási rendszeren keresztül. Ha saját önerővel indítja el a folyamatot, akkor hamarabb eléri az ingatlan vásárláshoz vagy a hitelkiváltáshoz szükséges 20%-os önrészét, melyhez fizetőképesség társul, ráadásul így a hagyományos hitelkonstrukciókhoz képest jelentősen rövidebb idő alatt, akár tizedannyi idő alatt 100%-os tulajdonává válhat a FREN ingatlan finanszírozási rendszeren keresztül kiváltott vagy megvásárolt ingatlan. Ha nem rendelkezik saját önerővel, a FREN rendszere akkor is lehetőséget biztosít arra, hogy megoldja az ingatlan problémáját, bár így lassabban alakul ki a fizetőképessége. A folyamat során kialakul egy olyan stabil jövedelme minden tagnak, mely biztosítja az ingatlan használat során felmerülő költségek fizetését, így a FREN rendszer magyarországi leányvállalata kockázatmentesen tudja az ügyféllel közösen megvásárolni az ingatlant, vagy az ingatlanon bejegyzett hitelt kiváltani. Tehát a tag a FREN leányvállalat finanszírozásáért cserébe tulajdonjogot ad át a cégnek. Ez a konstrukció azt jelenti, hogy az ingatlan használat során az ügyfél nem hitelt törleszt, hanem a leányvállalat számára fizeti a bérleti, használati díjat, és lehetősége van megvásárolni a cég tulajdon részét. Ugyanis az ügyfél osztatlan közös tulajdonba kerül a magyar leányvállalattal. Mivel az ügyfél használja a cég tulajdonrészét, ezért fix bérleti, használati díjat kell fizetnie, mely a szerződéses összegének 1/420 része. Mindez a gyakorlatban azt jelenti, hogy például egy 10 millió forintos célösszeg esetén a fix használati díj 23.810 forint havonta. Ez az összeg nem változik, és a tagnak csak addig kell fizetnie a bérleti használati díjat, amíg nem lesz az ingatlan 100%-os tulajdonosa. A FREN rendszer a fizetőképességre épít. Fontos azonban a fizetőképességet megkülönböztetni a bankok által vizsgált hitelképességtől. Nézzük, mi a különbség. A hitelképesség nem más, mint annak igazolása egy pénzügyi szolgáltató felé, hogy nyugodtan adhat az ügyfelének pénzt, mert képes lesz azt visszafizetni, vagy ha nem, akkor rendelkezik olyan vagyontárgyakkal, amiből a pénzintézet viszont láthatja a hitelezett pénzt, a költségeit és elvárt nyereségét is. A fizetőképesség viszont azt mutatja meg, hogy milyen életszínvonalat képes az ügyfél fenntartani, azaz mekkora havi rendszeres kiadást engedhet meg magának úgy, hogy közben a tartalékai nem csökkennek, valamint, hogy mekkora időtávra van biztonságban a tartalékai által. Ezt a biztonságot teremti meg a FREN rendszer úgy, hogy a marketingre, terjesztésre, reklámra szánt összegnek nagy részét is a tagok fizetőképességének felépítésére fordítja. Ez a fizetőképesség nem csak az ügyfélnek nyújt biztonságot, de a FREN-nek és az ingatlan finanszírozást biztosító befektetőknek is. Eddig megismerhettük a FREN rendszer működését és hátterét. Ami igazán megkülönbözteti az eddig ismert finanszírozási formáktól, az pont az, hogy fizetőképessé is teszi ügyfeleit. Mivel nem hitel, ezért nincs hitelképességvizsgálat, nincs kamatfizetés, nincs szükség többletfedezet bevonására, nem kell munkáltatói igazolás, nincsenek rejtett költségek, nincs depresszió és félelem a holnaptól, a változásoktól. Viszont van belátható időn belül elért ingatlanszerzés, hitelkiváltás, felújítás. Van fizetőképessége az ügyfélnek, van tervezhetőség és biztonság, van öröm és boldogság. Ezért is kedvezőbb a többi piaci konstrukciónál. Most tekintsük át röviden, hogy hogyan is juthatunk hozzá ehhez a lehetőséghez. A rendszerhez való csatlakozás tehát ingyenes. Fontos tudni azonban, hogy csak ajánlón keresztül tehetjük ezt meg. Az ingyenes regisztrációt követően meg kell határozni azt a célösszeget, amelyre szükségünk van.
Ehhez érdemes minden felmerülő költséggel számolni. Vegyük figyelembe az ingatlanon lévő összes terhelést, a szükséges felújítási költségeket, és ennek függvényében határozzuk meg a szerződéses összeget. Ezt követően önnek el kell döntenie, hogy 10% vagy fél százalék saját önerővel indítja el a folyamatot, esetleg önerő nélkül. Saját önerővel történő indulás esetén a FREN könnyebben építi fel a tag fizetőképességét és gyorsítja célja elérését. És hogy mi jön azután, hogy elértük a vásárláshoz, hitelkiváltáshoz szükséges 20%-os önrészt? Nos, ekkor jön még a java, hiszen be kell költözni a megvásárolt ingatlanba, álmaink lakásába, otthont kell varázsolni belőle, és boldogan élni benne. Ez is nagy feladat ám. A lehetőség előttünk áll. A döntés a miénk. Regisztráljon még ma ön is. Kezdje el fizetőképességének felépítését azonnal. Nyissunk együtt a világ felé, keressük és értsük meg az újításokat, és fogadjuk el az új lehetőségeket.